trouble, hey. They don't understand how you can't be my babe. All I am is trouble, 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 hey. Sziasztok! A mai videó az egy olyan videó lenne, hogy gondolom mindenkinek voltak újévi fogadalmai. Na most képzeljétek el, hogy én megnéztem, hogy mennyit használom a telefonomat naponta, ugyanis az iPhone-nak van egy ilyen újfajta funkciója, igen az. Szóval van egy ilyen új funkciója, hogy megmutatja, hogy mennyit telefonozol naponta, illetve hogy ebből melyik alkalmazást mennyi időig használod. Igen. És hát eddig is tudtam, hogy sokat telefonozom, de azért erre így nem számítottam. Úgyhogy arra gondoltam, hogy egy hétig letörlök bizonyos közönség oldalakat, a TikTokot, a Twittert, a Facebookot, a Snapchatet és az Instagramot, tehát amiket így legtöbbet szoktam használni, csak a Messengerem, illetve az iMessage-em marad, amivel így emberekkel szoktam beszélgetni, szóval ennyi. És megnézem, hogy milyen egy hét így, aztán hát, ha belemegyek egy olyanba, amikor teljesen nem használom a telefonomat, még nem tudom, de ezt most meg akarom csinálni. Először is elmegyek enni, aztán pedig szerintem tanulok és olvasok valamit, úgyhogy ez a mai program. Így akkor vágjunk is bele. Kiesett, elfelejtettem, hogy a TikTok nem olyan, mint a Snapchat, és erre vacsora közben jöttem rá, olyan értelemben, hogy ha letörlöd a TikTokot, hiába lépsz bele közelebb a fiókodba, a vázlatok, amiket nem raktál ki, hanem privátba voltak, elvesznek. Úgyhogy körülbelül 20 videó és rengeteg idő kukába. Nem baj. Jó reggelt mindenkinek! Most jelenleg 7 óra 22 perc van. Lassan indulnom kéne suliba. Mintegy, szóval 7 óra 22 perc van kedd reggel, és tegnap este nem nagyon éreztem így a közösségi média letörlésnek a hatását, ugyanis azokon kívül, amiket elmondtam, nem csináltam semmi érdemlegeset. Mivel a suliban elég sokat szoktam használni ezeket a közösségi oldalakat. Jó, inkább az Instagramot, meg a Snapchatet, de hogy szoktam. Úgyhogy meglátjuk tényleg, hogy mi lesz. Ma van egy szabad délután, és meglátjuk, hogy mit fogunk csinálni. Ráraktad! Jézusom! Rárakta az izére! Így jó lesz. És akkor most így fogunk fotózni? Mi? Hogy? Hát de csak egy ilyet, hogy legyen valami kép. Ja. Így. Na, állj be. Na jó, majd szerez ide kulcsot, jó? Jó, majd szerzek ide kulcsot, és akkor itt be tudunk menni. Na, sziasztok! Már hazaértem a suliból, már ettem is. Kint nagyon esik a hó, ami azt jelenti, hogy nem nagyon tudok menni sehova. És úgy látszik, hogy ezt a tanárok így sejtették, mert adtak egy rakat házit, úgyhogy olyan házit, amit hosszabb idő alatt kell megírni, és mondjuk magadtól. Tehát nem ilyen 5 perces. Nem. Viszont miután megírtam ezeket a fogalmazásokat, azután fogalmam sincs még, hogy mit csinálok, valószínűleg, hogy videózni fogok, valószínűleg olvasni fogok, és utána megyek úszni, hogyha ki tudok menekülni a házból a hóvihar ellenére. Úgyhogy most a városból ennyit látni, ezt így. Itt egy gyönyörű szép Budapestünk, úgyhogy... Na, képzeljétek el, hogy úgy döntöttem, mivel befejeztem a tanulást, meg minden, és maradt még egy csomó időm és videóötletem most jelen pillanatban nincsen, hogy átrendezem a szobámat. Ugyanis azt mondják, hogy egészséges, illetve jót tesz, meg én is szeretem a változást, és szeretem, hogyha máshová toljuk az ágyamat, meg ilyesmi. Úgyhogy most át fogom tolni az ágyamat, az íróasztalomat és a sminkasztalomat, úgyhogy most azt fogom kitalálni, és akkor rendet rakunk, és átrendezünk mindent. Na, szóval mivel nagy a kupi, ezért most nem fogok roomtourt tartani, de az a lényeg, hogyha megnézitek, ott van az ágyam, itt van az ágyam, ott, ha tovább megyünk, ott van az íróasztalom, és ha még tovább jövünk, ugye itt van az ablakom, itt vannak a fények, és itt van a sminkasztalom,
és mondom, nagyon nagy rendetlenség van, úgyhogy ennek az egész projektnek az is a lényege, hogy rendet is rakom. Így egy teljes nap után már el tudom mondani, hogy mennyi mindenre volt időm, és ezután a nap után tényleg el tudom mondani azt, hogy büszke vagyok magamra, és nem csak az, hogy büszke vagyok magamra, hanem ez egy hasznos nap volt. Amúgy nem vagyok közösségi média függő, mielőtt bárki azt hinné, hogy valami betegségbe szenvedek, csak felszabad. Na sziasztok! Megtörtént a szoba átrendezése, ami azt jelenti, hogy most megváltozott egy kicsit itt az ágyam fölötti háttér, ugyanis Audrey Hepburn maradt ott, ahol eredetileg volt ugye a plakát, és most alá került az íróasztalom, szóval, hogyha majd az ágyamon fogok videózni, ahogy sokszor tettem, akkor majd ez lesz a háttér, de inkább a szürke része. Egyébként mennyire érdekes az, hogy konkrétan nincs 2 napja, hogy nem használom a közösségi médiát, mert egy csomóan megkérdezték, hogy miért tűntél el? Vagy miért törölted le? Oké, nyilván benne volt ez, hogy kiraktam egyébként egy videót, hogy ugye eltűnök egy hétig, de voltak olyanok, akik nem látták azt a videót, és így is észrevették. Inkább azok veszik észre, akikkel mondjuk Snap-on streakeltem. Ugye, aki nem tudja, hogy mi a streak, ugye, hogyha naponta küldesz egy képet, és ő is küld neked egy képet, akkor van egy streaketek, és minden nap kapsz egy streaket, és gyakorlatilag volt én, akivel már nagyon sok, azt hiszem, hogy ilyen 400 streakem volt, ami ugye több mint egy év, nagyon jó ez a hét, és eddig nagyon tetszik. Tegnap ugye volt időm erre a szobára, amit most nem akarok megmutatni, mert meg akarom csinálni egy roomtourt, viszont ahhoz előbb ki kell takarítanom, úgyhogy a mai délutánom az kicsit ilyen vegyes lesz, ugyanis azt terveztem, hogy videótleteket fogok összeírni, lehet, hogy leforgatok 1 vagy 2 videót, hajat mosok, hajat vágok, mert mint láthatjátok, a fufrom eléggé belelóg a szemembe, tehát hogy ennek körülbelül így a szemöldökön van a lába kéne lennie. Na sziasztok, itt vagyunk, most már csütörtök délután van. Tegnap kitakarítottam ugye a szobámat, illetve este még olvastam, fizikaházit írtam. Valamilyen oknál fogva bennem annyira megvolt az, hogy ma fizikánk lesz, még egészen addig, ameddig be nem mentem a suliba, és nem közölték velem, hogy ma nem lesz fizikánk. Most pedig videót fogok felvenni, aztán valószínűleg elmegyek úszásra, de hogy utána szerintem már csak arra lesz időm, hogy összepakoljak és menjek úszásra. De tegnap 16 percet írt használatra, ami valami brutális ahhoz képest, hogy ugye hétfőn azt hiszem 4,5 óra volt, úgyhogy én azt mondom, hogy én büszke vagyok magamra, úgyhogy köszönöm. Na most péntek este felé van, délután este felé. Mielőtt bárki azt hinné, hogy sapkából ülök otthon, nem, csak most értem haza, és gyorsan leültem megcsinálni ezt a bejelentkező videót. Képzeljétek el, hogy elmentünk a Szia Plusba. Nem tudom, hogy ki hallotta már rólam, de én Instagramon láttam nagyon sok képet, illetve követem őket, és láttam sztorikat is. Ezen a héten nem, de amúgy igen. És pont azért, mert ezen a héten nem láttam, nem tudtam, hogy van ma náluk egy 20%-os leértékelés, viszont az egyik barát nem tudta, és ezért elmentünk együtt, és körülnéztünk. Én most voltam ott először, nekem nagyon tetszett, kicsit sokan voltak, gondolom a leértékelés miatt is, de nem tudok róla igazából rosszat mondani, úgyhogy vettem 2 nagyon szép gyűrűt, ami nagyon tetszett, és igen, igazából ennyit csináltam ma délután. Elég hosszú napom volt, ugyanis reggel volt 0. órám, és a 7 óra után még volt egy 8. órám, tehát összesen 9 órám volt. Angol után, amikor hazajöttem, nekiálltam kaját csinálni, mert nem volt itthon semmi, hanem meg mentünk is el, úgyhogy most értem haza. Most valószínűleg olvasni fogok, mert nagyon elfáradtam, és ilyenkor általában leszoktam ülni, és mit tudom én, sorozatot nézek, vagy YouTube videókat, vagy akármi, de úgy gondoltam, hogy ebbe a hétbe beleveszem azt is, hogy nem nézek sorozatot sem. Nagyon az interneten se csináltam semmit azon kívül, hogy megnéztem a tegnapi Töriházit. Konkrétan ennyi. Úgyhogy elég büszke vagyok magamra. Úgyhogy most megyek és olvasok, mert tényleg nagyon fáradt vagyok. Aztán valószínűleg a hétvégén pihenni fogok, videót vágni, és ilyesmi. Hát majd meglátjuk. Sziasztok! Szombat reggel van, és a mai napra nem tervezek egyébként semmi különöset. Annyira azt, hogy elmegyünk így a családdal bevásárolni, és ebédelni meg ilyesmi.
aztán meg szerintem csak pihenek egész hétvégén, mert máshoz nincs kedvem, meg sétálgatok, meg ilyesmiket csinálok. Hát, na sziasztok! Ma van az utolsó nap, vagyis hát már letelt az egy hét, ugyanis az előző, tehát ennek a videónak a legelső részét, amikor is letöröltem az alkalmazásokat, szerintem egy órája és egy hete vettem föl. És így vagyok, letelt az egy hét. Azt kell, hogy mondjam, hogy most, hogy már tudok így az egész hétről egy benyomást mondani, illetve egy, hát nem is tudom véleményt, hogy milyen volt ez a hét. Nagyon nyugodt hetem volt. Egyszerűen nem akarok úgy tenni, mint aki iszonyatosan médiafüggő, és mondjuk ez olyan nagy megerőltetés lett volna számomra, ugyanis sokkal, de sokkal könnyebben úgymond átvészeltem ezt az egészet, mint ahogy számítottam rá. Azt hittem, hogy hiányozni fog az Instagram, hiányozni fog a Snapchat, hiányozni fog a Facebook, hiányozni fog a Twitter, vagy esetleg a Musical.ly, de egyik sem hiányzott. Azt kell, hogy mondjam, hogy kicsit kellemesebb volt, így az egész hetem nagyon kellemes volt. Ma is az egyik régi osztálytársammal találkoztam és beszélgettem, így az utolsó délutánomon, amikor ugye nem volt velem a közösségi média. Na most, hogy kicsit beszéljek komolyabban arról, hogy miért is beszélek erről az egészről, így egy hét eltelte után. Mint ezt láthattátok a videóban, remélem, hogy minden egyes szösszenet, amit felvettem, az benne lesz. Láthattátok, hogy rengeteg olyasmi hasznos dolgot csináltam, amire alapvetően nem volt időm. Nagyon sokszor arra lettem figyelmes, hogy rengeteg időt elvacakolok azzal, hogy Instagramot használok, hogy megnézem a snapeket, vagy bármi ilyesmi. És ha még iskolában ez így el is megy, hogyha például lyukasóránk van, vagy ilyesmi, és ezzel foglalkozom. Mondjuk ebben a hétben ilyen például nem volt, tehát nem volt olyan, hogy csak a telefonommal tudtam volna lefoglalni magamat, és nagyon kellemes volt tényleg, rengeteget olvastam, tényleg nagyon sokat, konkrétan 2,5 könyvet olvastam ki egy hét alatt, amit azt kell, hogy mondjak, hogy elég durva ahhoz képest, hogy utoljára nem is tudom, mikor olvastam könyvet, pedig szeretek könyvet olvasni. Felvettem 2 videót, kitakarítottam a szobámat, megcsináltam, tehát átrendeztem, és tényleg nagyon jól érzem magamat, és úgy érzem, hogy mostantól bennem van az is, hogy tudom majd korlátozni azt, hogy mennyit használok telefont, mert tényleg jobban érzem magamat akkor, hogyha telefon nélkül vagyok, és nagyon fura ezt így megállapítani. Nem volt teljesen fair ez a dolog abból a szempontból, hogy Messengeren megmaradt, viszont ezt nézzétek el nekem, ugyanis a házi feladatok miatt, illetve az iskolai dolgok miatt kénytelen voltam valamilyen kapcsolatot hagyni, úgymond az osztálytársaimmal, ahol tudok velük kommunikálni, illetve természetesen néhány barátommal, akikkel például nem tudok szemtől szembe találkozni, mert nincsen rá lehetőségem. Szóval ezután a rengeteg rizsa után vége az egy hétnek, és lesz még ilyen, biztos vagyok benne, hogy fogok még ilyen heteket tartani, ha nem csinálok majd még egy hónapot, nem tudom, még ez messze van, de nagyon tetszett ez az egész, úgyhogy mindenképpen azt javaslom, hogy ti is próbáljátok ki, és egy hétig tegyétek le a közösségi médiát, ha nem a telefont. Na sziasztok, visszatértem, és letöltöttem újra az alkalmazásokat. Nem láttam, nem írtak ki egy csomó, hogy mennyi értesítésem volt, ugyanis ugye teljesen kiléptem és teljesen letöröltem meg mindent, szóval értitek. TikTokon mindjárt meg vagyunk 20 000-en, jupi! És mielőtt elmentem, szerintem 18 000-en voltunk, szóval egy hét alatt több mint 1000 fővel nőtt. Úgyhogy ezt köszönöm szépen nektek. Remélem tetszett a videó, ha igen, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornán, és ne felejtsétek el bekapcsolni a csengőt, hogy értesüljetek a legújabb videókról. Találkozunk egy legközelebbi videóban. Puszi, sziasztok!